Báloztak Kiskulcsoson, feltérképezik a műanyag szennyezés kapitán, miniszteri elismerésben részesült Pengő Ferencné, figyeljünk egymásra a fűtés szezonban is. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2020. január 28-án 18 óra 5 perckor. Immár 26. alkalommal rendezett jótékony műsoros estet a Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola Kiskulcsosi Általános Iskolai Tagintézménye. Mint Németné Kocka Erzsébet, a szülői közösség elnöke és Futóné Szabó Margit intézmény vezető köszöntőjében elhangzott, az idei bál bevételét az iskola belső járdájának a felújítására fordítják. Mint minden évben most is a szülői munkaközösség összefogott, és 26. alkalommal sikerült megrendeznünk ezt a bált. Nagyon izgulunk, és nagyon szeretnénk, hogyha idén is minden olyan jól sikerülne, mint az előző években. Mint minden évben már most hagyományá válik nálunk, úgy látszik ez a borárverés. Annak is szép összege szokott befolyni a tombolákból is, hiszen a felajánlásokból nagyon sok tombola tárgy kerül és kihúzásra. Hát egy ilyen 5-600 ezer forint körül az előző évekhez hasonlóan számítunk rá az összegre, és ugye ennek a függvénye a járda felújítás, hogy milyen ütembe tudunk majd haladni vele, mennyit tudunk belőle fedezni. Egy évvel ezelőtt a kerítésre gyűjtöttek, s az már mára megvalósult. Nagy örömünkre már elkezdődött a kerítés felújítása is. Ez a szakasza lezárult, de szeretnénk, ha majd ezt tovább folytatnák, amihez ígéretet is kaptunk, és ezért terveztük azt, hogy az idén a járda felújítása, hogy onnan a kerítéstől teljesen az épületig meg legyen újítva. Az elmúlt 2,5 évtizedben közel 10 millió forint értékű segítséget kaptak báli felajánlásokból, így újíthatták fel a termeket, vehettek új eszközöket az iskolának. A szervezők mindenkinek megköszönték az eddig nyújtott támogatást, mellyel szépülhetett a kiskulcsosi iskola. Természetesen, mint minden évben, most is tombolatárgyakat gyűjtöttünk a helyi vállalkozóktól, vállalkozásoktól, akik nagyon szívesen, örömmel segítettek, a szülők is nagy részt adtak bele, és köszönjük mindenkinek, aki ebbe támogatott bennünket. Szepesi Tibor, a körzet önkormányzati képviselője köszöntőjében arról szólt, hogy ha visszatekintünk az elmúlt évtizedekre, sok minden történt. Így az alsó gyerekekből felsősök, elsősökből nyolcadikosok lesznek. Azaz évről évre változik az iskola. De egy dolog állandó marad, az iskola szeretete, tisztelete, támogatása, segítése. Én azt gondolom, hogy valóban lassan már föl sem tudjuk sorolni azokat a fejlesztéseket, megvalósult beruházásokat, megvalósult elképzeléseket, amelyek az utóbbi években, évtizedekben, hiszen 23. báról beszélünk, megvalósultak. Abból az összefogásból, amit a szülői munkaközösség, a bálozók és természetesen az iskola közössége elképzelt, összerakott. Mindig olyan elképzelések kerülnek felszínre, amelyek egy picit előre viszik az iskolát, amelyek egy picit szépítik, praktikusabbá teszik, vagy használhatóbbá teszik a gyermekek számára. Én természetesnek gondolom, hogy ezeket az elképzeléseket fel kell karolni, segíteni kell és támogatni kell. Maga a tornaterem, ahol vagyunk is, összefogásból épült, nagyon sokan dolgoztak azért kétkezi munkájuk, hogy megvalósulhasson ez a fejlesztés, de azt gondolom, hogy ez is egyfajta közösségformáló, összetartó erő, aki anyagiakkal tud hozzájárulni, az azzal, aki a munkájával azzal, és ahogy a köszöntőben is elmondtam, aki csak azzal, hogy jó kedvre deríti az itt lévőket, aki egy jó szóval, dicsérettel tud hozzátenni, az is nagyon sokat segít. Az est fővédnökei F. Kovács Sándor és dr. Fazekas Sándor országgyűlési képviselők szintén az összetartás példájaként említették a kiskulcsosi városrészen élőket, akik már eddig is többször bizonyították, hogy az anyagi segítség mellett, ha kell, kétkezi munkával is segítik az itt lévő iskolát, hiszen egykoron a tornaterem építésében is részt vettek, de a kerékpártároló játszótér kialakításába is bekapcsolódtak. A szülői közösség mellett a vállalkozók is részt vettek, így a most kitűzött cél eléréséhez is sikert kívántak a képviselők.
örülök annak, hogy a Kiskulcsos Általános Iskola az szépen gyarapodik, fejlődik, ez egy nagyon jó intézmény, és megújult a kerítése, most is van egy nemes cél az udvarnak a belső járdáira, adakozunk a jótékonysági akciónak. Ez a célja, és hát itt már sok minden valósult meg, talán nem is tudom felsorolni az elmúlt években, hiszen itt csak a torna csarnokban oldalt a tetőtéri beépítés, különböző számítástechnikai fejlesztések, taneszközök vásárlása történt, és ez mutatja azt, hogy továbbra is erős az a közösség, ami az intézmény körül csoportosul, és ebben a városi önkormányzat Szepesi Tibor képviselő úr is támogatja, illetve az állami fenntartó is az iskolát. Én bízom benne, hogy a mai este is egy kellemes, jó hangulatú lesz, és utána egy év múlva újra elmondhatjuk, hogy a kitűzött cél megvalósult. A kiskulcsosi városrész egy külön életet él. Egy jó közösség, jó iskolával, jó óvodával, és én azt gondolom, hogy ezt a közösség össze is tartja ezt az iskolát. Hiszen amikor a bálba ide jövök, a kiskulcsosi bálba, akkor azt látom, hogy nem csak a szülők jönnek, nem csak a pedagógusok, hanem azok a diákok is, akik itt végeztek. Hiszen magukérnek érzik a közösséget, magukérnek érzik a városrészt, magukérnek érzik az egész iskolát. És az a jó az, ha egy iskola nem csak tanít, nem csak a tananyagot adja, hanem valami pluszt is, egy közösségi, egy összetartozást, és én azt gondolom, hogy ez az általános iskola többet tud annál, hogy matematikát, írást, olvasást és a történelmet, irodalmat megtanítja a gyermekeknek. Egy közösségi létet, egy olyan örök útravalót, amelyek amikor majd felnőtt korban is eszükbe jut, hogy hova jártak, milyen közösségben, akkor eszükbe fog jutni. És egy ilyen bál is megerősíti ezt az összetartodást, tudatot. A köszöntők után az iskola második és negyedik osztályosai tánccal, a hetedik osztályosok egy jelenettel készültek a vendégeknek. Önkéntesek, hulladékgazdálkodási szakemberek és kutatók segítségével mérik fel a PET kupa szakemberei a műanyagszennyezés gócpontjait a Tisza teljes hosszában. A Tisza Víz Boldog Tisza elnevezésű program keretében. A projekt célja a teljes folyóra kiterjedő hulladék térkép létrehozása, melynek segítségével hatékonyabbá tehetők a folyó tisztítási akciók. Olvasható a televíziónkhoz eljutató közleményben. A program a Tisza forrásánál Kárpátalján, Ukrajnában veszi kezdetét. Az expedíció résztvevői 2020 őszéig a teljes folyót végighajózzák és közben felméréseket végeznek. Elsődleges cél, hogy a szabad szemmel is látható műanyag lerakódások pontos helyét és méretét részletesen feltáró tiszai hulladéktérképet kiterjesszék a teljes folyóra és annak mindkét partjára. Ezeket a lerakódásokat szintetikus analízisnek vetik alá, és többek között regisztrálják a különböző műanyag típusokat. A PET kupa a projekt eredményeit egy összefoglaló tanulmányban teszi közé magyar és angol nyelven. A szennyezett pontok feltérképezését követően létrejön egy honlap is, amely oktatási, szemléletformálási célokat fog szolgálni. Gyakorlati tippeket, megoldásokat felvonultatva a hulladék csökkentéshez, míg az ingyenes applikáció segíti a vízitúrázók, horgászok, természetjárók és vízgyűjtő területen élők bekapcsolódását. Mint írják, a nyilvános programhoz a megfelelő vízi jártassággal rendelkezők bármikor csatlakozhatnak. A Tiszta Víz, a Boldog Tisza projekt a nemzetközi beruházásnak banki 50 ezer eurós támogatásával valósul meg. A PET kupa 7 éves története alatt 70 tonna hulladéktól mentesült a Tisza és annak ártere. A Felső Tisza és a Tiszató környéke fellélegezhet, de sok terület vár még beavatkozásra, áll a közleményben. A Magyar Kultúra Napja alkalmából az Emberi Erőforrások minisztere miniszteri elismerő oklevélt adományozott Pengő Ferencné tanítónő, Karcagi Nagykun Református Általános Iskola pedagógusa részére. A tanítónő pedagógiai hitvallása meghatározta hosszú időn át tartó nevelő-oktató munkáját. Nincs szebb hivatás, mint új keretbe az első magot vetni, vallotta tanítása során. A nevelés titka pedig minden egyes emberben a teljes világot látni. Igazi nevelő, aki tudta, ha egyetlen gyermek ruháját megigazítja, azzal már a teljes emberi közösséget építi. Hivatása példa az értékekre nevelésben, a minőségi munkában, a tiszta és őszinte beszédben. De példa a szeretetben, a lélekben és a hitben. Nem csak a kicsi gyermekeknek, hanem a tantestületnek is tanítómestere volt. Nézőket izgatom, igen. Magát dolgunk el. Jó?
Pengő Ferencnével beszélgetek, aki az Emberi Erőforrások Miniszter elismerő oklevelét vehette át. Szeretnék ehhez szívből gratulálni. Szépen, családom nevében is. Azt gondolom, hogy furcsa volt azt hallani, hogy nyugdíjas, hiszen ezer éve ismerjük egymást, és én mindig ilyen óvónéni, tanítónéni, tehát úgy furcsának találom, hogy már nyugdíjba megy. Ön hogyan éli ezt meg? Hát én készültem rá, vártam, a családom várta, jól érzem magam a bőrömben. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon szép 40 évet tudok magam mögött, és ha kezdeném újra ugyanezt. Az óvónői pálya, a tanítói pálya, a sok-sok plusz mellékállások, ezek mind hozták a maga gyümölcsét, amit kamatoztatni tudtam. És hát a Magyar Kultúra napján beszélgetünk a magyar kultúráról. Tanítónőként azt gondolom, hogy nagyon nagy volt a felelőssége, hogy az alapokat megadja a kis tanítványainak, de ez sikerült is, hiszen vannak köztük, akik követték a pedagógus pályán is az elmúlt évtizedek alatt. Igen, az óvónői pálya ideje alatt, a 13 év alatt is tulajdonképpen kultúrát közvetítettünk, amikor egy mondókát tanítottunk, annak az életkornak megfelelő verset vagy színdarabot tanítottunk a gyerekekkel. Aztán később az iskolában ugye minőségi változás, a beszédkultúra, az ének, tehát ez mind a kultúra körében. És akkor azt jó látni, hogy már tanítottam a tanítványaim gyerekeit, hát és ez a legszebb a világon. És hát, hogyha most visszagondolunk arra, hogy mondjuk 30 évvel ezelőtt mi kötött el a gyerekeket, milyen játékokat játszottak, meg most azért az unokáján látja, hogy mennyit változott a világ, a mostani körülmények között is újra kezdeni? Újra ugyanezt tudnám. Hát más körülmények között dolgoztunk, de kreatívak voltak akkor is az óvónők, a pedagógusok, ugyanúgy most is rengeteg olyan oktató szemléltet eszköz készítettünk, amely a gyereket is bevontuk. Így fejlődött a kézügyességük, tehát környezeti nevelés folyt mindenhol óvodába is, tehát végül okosan kell ezt csinálni. Ha kedvenc írót, kedvenc zeneszerzőt kérdezek, kapásból, vagy olyan sok van, hogy nem szeretne egyet kiemelni? Nem szeretném, nekem ami szép, azt a fülembe mászik. Ha dallamos, akkor úgy szintén nincs külön kedvencem. Az egyik díjazottól hallottuk, hogy ő zenére főz, és komoly zenére. Mondjuk főzés közben szól ez zene? Szól ott minden. A unoka hangja, a mama hangja szólt, tehát nincs itt, amikor be kell állítani magunkat úgy, hogy minden jó legyen, és pozitívan hozzáállni a dolgokhoz, és akkor nem lesz semmi gondunk. Én gratulálok ehhez az elismeréshez, és jó egészséget kívánok a nyugdíjas évekhez. Köszönöm szépen, hát lesz terveink, egyet többet a gyerekkel, az unokával, a Mónival, a Ferivel, úgyhogy egy kicsit kerekebbé tesszük ezt a nyugdíjas éveket, meg sokat fürdőzni, mert én fürdőbe járok minden reggel, kicsit úszni. De akkor ehhez sok időt kívánok. Meg biciklizni, kerékpározni, tehát olyan okosan élni. Mi is köszönjük. Már jócskán benne vagyunk a fűtés szezonban, és még maradunk is. Hogy télen se fázzunk, különböző módokon biztosíthatjuk az otthon melegét. Sajnos számos egyedi fűtési rendszer működtetése jelentős károsanyag kibocsátással jár, de szerencsére vannak olyan környezetbarát megoldások is, amelyek terjedése mindannyiunk érdeke a tisztább levegőért. A hírstúdiónkban már itt van Kovács Zoltán János, tűzoltó főhadnagy, megbízott hatósági osztályvezető, akivel a témáról beszélgetünk. Mai vendégünk Kovács Zoltán János, tűzoltó főhadnagy, megbízott hatósági osztályvezető. Köszöntöm, köszönjük, hogy elfogadta meghívásunkat, és erről a témáról fogunk beszélgetni. Sok szeretettel köszöntöm én is a Karcag Televízió nézőit. A téma az mindenképpen fontos és időszerű, úgyhogy nagyon örülünk annak, hogy lehetőséget kaptunk, hogy ilyen szinten is egy kicsit a lakosságban tudatosítsuk azt, hogy miért is fontos az, hogy gyakorlatilag mivel fűtsünk és hogyan fűtsünk. A fűtési szezon beköszöntével fokozott igénybevételnek vannak kitéve a tüzelőfűtő berendezéseink, és a tüzelőfűtő berendezéshez szervesen hozzá kapcsolódó égés termékelvezetők, vagy úgy nevem egy más néven a kémények. Nagyon fontos az, hogy a gyártók által jóváhagyott tüzelőfűtőanyagot használjuk a meglévő készülékeinkhez. Ez a gázos készülékeknél ugye egyértelmű, ugye a szolgáltató által biztosított gázzal tudjuk üzemeltetni, viszont vannak a vegyes tüzelésű vagy szilárd tüzelésű
tüzelőfűtő berendezések, ahol nagyon fontos odafigyelnünk arra, hogy mivel is fűtsünk. Általában ugye ezek a fűtőberendezések fával, szénnel, manapság már divatos pellettel, brikettel, vagy fűtőolajjal használhatóak. Nem mindegy, hogy milyen anyagokat használunk. Több okból is fontos ez. Az egyik és legfontosabb az, hogy ha olyan tüzelőfűtő anyagot használunk, ami elő van írva, gyakorlatilag nem csak megkíméljük a tüzelőfűtő berendezésünket és az égés termékelvezetőnket, hanem ha olyan anyagot használunk, azért az a környezetre is sokkal enyhébb károsító hatással van, mint ha mindenféle olyan anyagot használunk, ami fogalmazunk így, hogy nem odavaló a fűtőberendezésben. Mindenképpen azt tudom ajánlani, hogy ha fával tüzelünk, próbáljunk meg minél szárazabb fát használni, illetve elégetni. Miért is fontos ez? Tulajdonképpen azért, mert a nedves nyírkos fa, amellett, hogy nehezen ég, inkább füstöl, a fokozott füsttermelés hatására gyakorlatilag olyan káros anyagok kerülnek az égés termék elvezetőbe is, és magába a tüzelőfűtő berendezésbe is, amely maga után mondja azt, hogy a készülékünk is, a kéményünk is kátránnyal, szurokkal és egyéb koromlerakódással jár, ami aztán a következő problémákat vonja maga után. Az egyik az, hogy a fokozott hőtermelés kapcsán ugye beindít egy olyan folyamatot, ahol magában a készülékben vagy a kéményben ezek a lerakódott anyagok elkezdenek izzadni, ne adj Isten égni. Ebből szoktak tulajdonképpen a lakástüzek és a tetőszerkezetek tüzei keletkezni, hogyha nem olyan állapotú a kéményünk. Illetve van még egy nagyon-nagyon fontos probléma, amivel nap mint nap találkozunk, ez pedig a szénmonoxidnak a visszaáramlása, ami szintén abból adódik, hogy a lerakódott káros anyagok leszűkítik olyan mértékben az égés termék elvezetőnket, hogy a szénmonoxidnak nem marad más útja, csak az, hogy a lakótérbe távozon, és sajnos a híradásokból is lehet tapasztalni, hogy nap mint nap ez olyan családi tragédiákhoz vezethet, amit próbálnánk mindenkit óvainteni ettől, hogy ez megtörténjen. Beszéltünk arról, hogy az égéstermék elvezetők, ugye kéményünknek nagyon fontos a karbantartása. A lakosok hogyan tudják megtenni, kiket lehet hívni, hol tudnak érdeklődni, mi ennek a menete? Nagyon fontos azt tudnunk, hogy ugye ebben nagy változás van. 2016. júliusától a lakosság részére történő kéményseprést a katasztrófavédelem átvette, erre külön szervezetünk van, aki ezt végzi. A fontos változás viszont az, hogy eddig ugye ez a lakosság részére ez pénzbe került. 2016. júliusától ez teljesen ingyenes, viszont nem automatikusan, mint a régi rendszerbe fog kimenni a kéményseprő, és fog minket felkeresni, hogy jött elvégezni a sormunkát, hanem ezt külön meg kell rendelni. Ettől sem kell megijedni, van egy ingyenesen hívható központi szám, ez a 1818-as telefonszám, ahol tulajdonképpen egy egyeztetést kell lefolytatni arról kapcsolatosan, hogy milyen kéményeink vannak, tehát mely ingatlanban szeretnénk elvégeztetni ezt az ingyenes munkát, ha fogalmazhatok így. Ezt követően tudomásul fogják venni, és majd egy visszahívás keretében fognak egy pontos időpontot egyeztetni arra vonatkozóan, hogy a lakosság részére is megfelelő legyen az időpont, tehát otthon tartózkodjanak, és lehetőség szerint alkalmazkodni fognak, és abban az megjelölt időpontban fog a kéményseprő kimenni. A közületekkel mi a helyzetnek? Is ingyenes ez a feladat? Nem, ebben viszont mégiscsak változás van. A közületek részére, jogi személyiségek részére ez a szolgáltatás sajnos fizetős, viszont ezt a szolgáltatást nem is a katasztrófavédelem végzi. Több olyan szolgáltató van, akivel a katasztrófavédelem szerződéseket kötött. Ezeknek a szolgáltatóknak az elérhetőségeit és gyakorlatilag a nevüket meg lehet találni a katasztrófavédelemnek a honlapján, és gyakorlatilag az ott fellelhető telefonszámon kell velük egyeztetni és ezt a szolgáltatást megrendelni, ami hasonlóképpen működik, tehát időpont egyeztetés után, viszont ennek a hátulütője az, hogy ez sajnos fizetős. Én köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, a tájékoztatást, és hogy stúdiónk vendége volt. Köszönöm szépen a lehetőséget.
Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!